Fedezd fel a Mirasol egy Resort projektet, egy exkluzív, saját szigeten fekvő tengerparti oázist Mina Islanden, a Rock Property legújabb fejlesztésében. Ez a resort stílusú luxusfejlesztés a természet, modern design és a pihenés tökéletes egyensúlyát és kombinációját kínálja. A Mirasol egy nem csupán egy lakóhely, ez egy éles stílus, ahol minden nap egy nyaralás érzésével ébredhetsz. A projekt tengerparti elhelyezkedése páratlan. Közvetlen kilátás a tengerre, közvetlen hozzáférés a marinához, jachtklubhoz, világszínvonalú hotelekhez és éttermekhez. Egy valódi resort hangulatú közösség, amely a kényelem, luxus és a természet harmóniáját kínálja. Ez egy kiemelkedő befektetési lehetőség, ugyanis már 10%-kal beszállhatsz, a projekt átadásig mindössze 30%-ot kell csak befizetned, és a projekt átvételekor a fennmaradó 70%-ot. Ez azt jelenti, hogy a befektetett 30% már az építkezés ideje alatt akár duplájára vagy triplájára növekedhet, ahogy közeledik az átadás. Rock szigetén ráadásul a DLD díj csupán 2%. Szemben a Dubajban megszokott 4%-kal, és ezt is csak a projekt átvételekor kell megfizetned. További előny, hogy a Golden Visa megszerzése így gyorsabb és egyszerűbb. Így ez nem csak egy ingatlan befektetés, hanem egy új élet lehetősége is az Egyesült Arab Emírségekben. Éld a luxus mindennapokat. Saját vízi taxi szolgáltatás és 150 golfkocsi, amik ingyenesen visznek téged bárhova a szigeten. Oázis pool, panorámás kilátással a tengerre, napozóágyak és pihenőágyak a maximális kényelemért, nyitott mozi, filmnézés a csillagok alatt. Jogastúdió, fitness, gőz és szauna részleg a testi és lelki feltöltődésért. Gyermekjátszó és splash pool, valamint lounge és juice bar. És különleges gasztronómiai élmények a Michelin csillagos chef Vicent Torres közreműködésével. Ez a projekt a luxus, a biztonság és a hosszú távú értéknövekedés tökéletes kombinációja. Ha most időben lépsz, akkor még a kezdeti árakon vásárolhatsz, mindössze 1,3 millió dirhamért, forintba átszámítva egy ilyen 118 millió. Amennyiben komolyan érdekel a Mirasol egy projekt, és szeretnél a jövő luxus projektjeinek részese lenni, vedd fel velem a kapcsolatot.